A Budapesti Közlekedési Központ és a Fővárosi Önkormányzat Rendészeti Igazgatósága háromnapos akciót kezdeményezett annak érdekében, hogy fokozott erővel ellenőrizzék azt, hogy az ügyfeleink rendelkeznek-e érvényes jeggyel vagy bérlettel, amikor a BKK szolgáltatásait igénybe veszik. A háromnapos akció során a BKK ellenőrei, illetve a Föri munkatársai több mint 10 járművet ellenőriznek reggeltől egészen kora estig, és rajtaütésszerűen bármelyik városrészben megjelenhetnek. Amennyiben jegy vagy bérlet nélkül utazna valaki, akkor természetesen őket a helyszínen pótdíjazzák, amely helyszíni pótdíj esetében 8000 forintos tételt jelent. Két nap után a pótdíj 16000 forintra emelkedik, amit a pótdíjazástól számított 30 napon belül lehet megfizetni. Fontos azt hangsúlyozni egyébként, hogy a jegyvásárlási hajlandóság úgy általánosságban jelentősen nőtt, ezáltal pedig csökkentek a pótdíjazási eseteink az elmúlt 2-3 évben. Egyre több tehát a szabálykövető ügyfelünk, és mindenkit erre bíztatunk, hiszen aki a BKK járatait veszi igénybe, az egy szolgáltatást használ, egy olyan szolgáltatást, amely több ezer kilométeren biztosít eljutást a városhatáron belül és az agglomerációban is,